Sziasztok, én Ricsi vagyok. Mivel már bőven az őszi gyümölcsök szezonjában vagyunk, ezért gondoltam, hozok nektek valami süteményt, ami szőlőből készült. Dominika kicsit furcsán is nézett rám, de aztán összeraktunk nektek egy olyan tuti receptet, amitől elaléltok. Otello szőlőből fogunk tártot sütni. A tárt, ha nagyon egyszerűen akarjuk megfogalmazni, gyakorlatilag olyan, mint az amerikai pite, csak annyi, hogy a tetejét nem fedjük le tésztával, hanem gyakorlatilag bármi mással díszíthető, ami passzol a tártunk ízvilágához. Tudtátok egyébként, hogy Európában az Otello szőlő nem termeszthető, és a már meglévő ültetvényei sem menthetők meg? Épp ezért például direkt termőterületen nem lelhető fel, de persze a jó magyar gógyi itt is beköszön, mert a saját termőterületén mindenki azt csinál, amit akar, a saját borába mindenki azt rak, amit akar. Ugyanis az Otello szőlőt már borban egyáltalán nem lehet használni. Néhány évvel ezelőttig maximum 10%-ban lehetett ezt használni, egy törvénymódosítás miatt viszont ezt is teljesen offolták. Na mindegy, gyorsan és hatékonyan megcsináljuk, nyomjuk! Kezdésnek egy nagyon egyszerű linzer tésztával nyitunk, amivel legutóbb a Rákóczi túrós videóban találkozhattatok. Nincs semmi másra szükségünk, mint lisztre, vajra, porcukorra és tojásra. Ezeket összegyúrom, nem túl sokáig, nehogy leégjem, majd ezt fóliába csomagolom, és mehet egy picit pihizni a hűtőbe. Amíg a tésztánk pihen a hűtőben, előkészülünk a sütésre. Mivel én szeretném majd szeletelés előtt kivenni ebből a formából majd a tártunkat, ezért 2 csík sütőpapírt rakok bele keresztirányban, és majd Dominika másik 2 kezét is felhasználva fogjuk majd kiemelni. Igazából a legtöbb esetben, amikor linzerlapot nyújtunk, nincsenek nagy varázslatok, hiszen csak megfelelő vastagságúra kell kinyújtani, kiszurkodni, betölteni és csokolom. Ebben az esetben azonban arra kell figyelni, hogy akkora lapot nyújtsunk, hogy a tészta széle felérjen a formának a pereméig, úgy belelapogatjuk, és utána mehet bele a bab, majd ha már ezzel is megvagyunk, akkor 180 fokon olyan 15 percig sütjük. Biztos felmerült bennetek, hogy igazából mi lesz a szőlő magjával, mert mi a húst is és a bőrét is egyaránt fel akarjuk használni. És igazából itt jön a dolognak a pepes része, mert hogy normális esetben gyümölcs passzírozóval simán átmennék rajta, és mondjuk szűrőn vagy valamin átküldve leszűrném a magot és a héjat is. De az a probléma vetült fel, hogy mit csinálunk a magjával, ugyanis nem tudjuk csak a szőlő héját megtartani, a maggal is kell kezdeni valamit. Úgyhogy ahogy azt láthatjátok, egyesével, kézzel kinyomkodom belőle a húst. Ez az Otello esetében igazából csak játék, mert nagyon könnyen kicsúszik belőle. Gyakorlatilag olyan, mintha kajálnánk, mert ott is igazából befelé lőjük a húst a szánkba. Ja igen, majd elfelejtettem, azért a nagy nyomkodások közepette ne felejtsétek el kivenni a lézert a sütőből. A gyümölcs héját egyszerűen csak összeturmixoltam, nem túl nagy darabokat hagytam benne, csak pont annyira, hogy ne legyen a töltelékünk majd annyira sejmes. A húsos magas részt pedig feltettem forni. Most már nagyjából 7-8 perccel rotyoghat, durván 10 perc kell neki, amíg majd szitán át tudjuk küldeni, és eltávolítjuk belőle a magot, a húst pedig átnyomjuk rajta. Most, hogy a hosszas szitálgatásoknak vége, ezt azért jó nehéz volt kimondani, beleteszünk egy kevéske cukrot is, és további jó 10 percig még forraljuk. Végül pedig belöntöm a hideg vízben feloldott kukoricakeményítőt, és jóformán behabarom vele. Ezt még igyekszem még egy jó 5 percig forralni, remélve, hogy nem kapod az alja. Innen igazából már csak egyetlen egy lépésünk van hátra. A forró szőlőtöltelékünket belöntjük a pitébe, és azért sietünk vele, mert ahogy húz meg a keményítő, annál nehezebb vele bánni. Gyakorlatilag kész is vagyunk. A probléma pusztán csak az, hogy a keményítő viszonylag lassan dolgozik, főleg mert nagyon meleg és sűrű a cucc, úgyhogy jó egy éjszaka kell ahhoz, hogy ezt fel tudjuk szelni. Ezt itt most a stúdióban nem fogjuk tudni nektek megmutatni, viszont holnap, ha minden igaz, akkor fogunk tudni majd nektek mutatni valami szép helyet, ahol felszeletelve is láthatjátok majd. Erről néhány snittet majd a videó végén látni fogtok. Ahogy menet közben megkóstoltam, mert hát nyilván mindenki belekóstol abba a kajába, amit éppen készít, nagyon szőlő, nagyon ott van, tényleg olyan, mintha a fültről szedtem volna le.
Ha kedvetek szottyanna esetleg kipróbálni, a receptet a videó alatti leírásban megtaláljátok majd. Az éjszakai pihenőt leszámítva sok munka nincsen vele, tényleg nagyon hamar megvan, a várakozás az, ami igazából a munka nagyját kitölti. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni, ugyanis hamarosan a konyha falain túlról fogunk majd jelentkezni. Legközelebb találkozunk, sziasztok! Nem szeretem az őszt. Mégpedig azért, mert nem lehet megjósolni, hogy mikor milyen idő lesz, de még előtte való nap sem. Nos, az a szomorú igazság, hogy egy nagyon szép parkhoz közel lakunk Dominikával, és ott szeretünk volna felvételeket készíteni erről a csodáról itten. De az időjárás közbeszólt, és egész héten szakadt az eső, vagy annyira fújt, hogy konkrétan még a telefont se tudtuk volna megfogni. Úgyhogy most itt vagyunk kénytelenek felvenni ezt a néhány soros zárást, ami lehet, hogy most egy kicsit még el is húzódott, de minden esetre a süti nagyon finom, és gyakorlatilag ez a kevés keményítő és ez a kis hajszálvékony tészta a tárt alatt jóformán tényleg csak arra kell, hogy megálljon ez a nagy rakásszőlő. Reméljük, kedvet kaptatok hozzá, és kipróbáljátok majd ti is. Találkozunk legközelebb is. Sziasztok!